Azt mondja, hogy ezt a dobozt beállítások másolása oda. És nézem a szellőzés nézetet. Ja, van baj a hidrogénnel, hogy nem arra akar menni a hidrogén, amerre kéne neki. Véletlenül se. Rakják ám a dobozokat? Oh. Az a dolguk. Nem igazán okos a pakolási rendszere a játéknak, ez így van a Tomice. Itt az ideje egy kis krétának. Ennyi. Én az előbb voltam. Szóval azért mondom, hogy azt akarom elérni, hogy kitakarítsuk már végre a bázist teljesen, és ha kitakarítottuk, nem tudnak máshova pakolni. Miért mondasz ilyet nekem? Itt vannak lenne a dobozok. Hát amik nagy részben tele vannak. Nem, még hát van, már fele tele van. A fele tele van, de nem, itt ami erre felé van, ami ha itt tudja, szerintem a legrövidebb utat választja a legközelebbi dobozra. Nekem is kell egy ilyen doboz, amiben be lehet rakni 2 tonnányi dolgot, de még nem találtam ekkora méretűt sehol. Én most egyáltalán azon vagyok elalélva, hogy van elég áramunk. Hát megmondom, a bogarak azért szarják a szenet időnként, nem? A rejtőzkék. Hidrogénből van áramunk. És rácsaptam 2 darab akkumulátort, ugye akkor megy a hidrogén generátor, de az egyikben nem megy most a cucc valamiért, ezt nem is értem. De most ment. Tehát én nem értem, hogy mi alapján megy egyik vagy másik irányba. Na jó. Mi ez? Ezt a fölösleges csőkunkort itt lebontjuk. Jó gyorsan megtöltik azt a 3 tárolót, te fiú. Hát igen, mert volt itt egy csomó minden, mindenhol van egy elszórt szírszar. Ha olyan van, akkor lehet, hogy meg kéne húzzunk ide majd egy, hát de mondjuk nem kell ide föntre technikai szint jobban. Jaj, nem kell. Ott alul nem. Meg, ahogy a mész az olaj felé, rakjál egy barakot, megépül, és akkor majd a katona lemegy felderíteni, nem? Ja, ez nem az a játék, tényleg. Ez nem az a játék, igen. De úgyis jó lenne, nem? Keresem, hogy hol van. Oxigénmaszk ellenőrző pont, és attól balra kell pakolni, ugye a... Igen. Igen, ugyanúgy, mint az Exo ruhánál, gondolom. Dokkot. 1, 2, 3 dok. Ja, van ott egy sósvízi vulkán, ott, ja, a sósbajomba. Ja, azt mi is láttuk. Hol? Csak nem tudom, mit csinál a sósvízes bajomba. Én nem látom, hol. Itt fönn. Azt írta az Elite, nem? Ja, itt biztos van valahol valami, de... Ja. De mi most nem ezzel foglalkozunk. Na, azt mondja, hogy igen, ruhaszállítás ide, ide meg oda. Egyszer. Aztán le kell hozni neki... Oxigént, meg áramot, gondolom. Oxigént, tehát ott.
Építünk alá platformot. Reméljük, hogy nem esnek bele a szennyvízbe az idióták, hallod? Nem, egy blokkot marad. Mert már én is gondoltam erre, hogy tuti, ez lesz a következő bajuk. Ide is És rakunk még... Ja. padlótot. Azt ott nem, azt ott azt nem bántjuk. És ide majd egy zsilipajtót fogunk tenni. Meg majd áramot húzzá neki lehetséges. Nem biztos, én arra gondoltam, hát ha Elvileg nem, kell nem, neki. nem tudom, hogy kell-e neki. Kell neki? Én nem tudom. Nem írja. Akkor jó. Lehet, hogy az ember csak levegő kell. Akkor ilyen gépeket mindenhol van, amiben nem kell áram, és dolgozik annélkül is, nem? Na most egy kicsit hagyni kell majd a rendszert dolgozni. Ja. Közben az exoruhát is kikutatok. Az oxigénmaszk egy kevésbé problémás cucc. Ja. Azt tudom, hogy az exoruhához nagyon sok finomított rész kellett hozzá. Meg kegyetlen sok oxigén. Ja. Hát hagyom, hogy most megépítsenek mindent, itt, de innen már oxigénmaszkkal menjen lefelé. Ah, hogy erről a hideg gőzkürtőről beszéltél, hogy van. Aha. Hát most hagyni kell őket, hogy megépítsék itt a dolgot, ennyi. De elég sok rejtőzkénk van, már gondolom már zsúfoltak, aha. A hideg gőzkürtő egy hűs 110 Celsius fokos pumpál ki gőzt. Az azt jelenti, hogy lefelé építsek fölé egy ezért, egy gőzelszívót, és ezért csináljak belőle áramot? Azt akarod mondani ezzel? Atomice. Mert azt értem, hogy Nem. ott, ahogy haladunk lefelé, folyamatosan melegedik minden. Nem, az ahhoz hideg, annak 500 Celsius fok kell. Akkor meg le van baszva. Akkor nem érdekel. Akkor hagyom, hogy építkezzenek a fiatalok inkább szép nyugisan. Meg ugye most egy kicsit várunk, hogy a levegő kitisztuljon. Most miért nem pumpál egyébként? Ezt ne... Ja, hidrogén. Tök mindegy, mennyi hidrogén van, nem használjuk el eléggé. Adunk oda áramfogyasztást, finomítsanak az extra árammal fémet. Nem? De. Az a baj, kicsi az áramfogyasztásod éppen. Már ha egyszer hajlandóak lennének fölmenni finomítgatni. Hidrogénes árammal kell ellátni az egész bázist, ha ennyit termel. Hát ezzel egyetértek, de
Jelenleg azt föl se tölti, mert hogy nem hajtjuk a, nem is tölti föl a generátort valamiért, és ez engem jobban zavar, hogy miért nem megy bele a generátorba a cucc, vagy tele van? Vagy csak a bekapcsolt generátorba megy bele a hidrogén, vagy hogy van ez? Beakad a csőben. Jó, hát ha majd fölmegy valamelyik finomítani, akkor majd lesz áram megint. De gondolom nem lehet az összes rezet lefinomítani, mert van, amihez nem jó, nem kell a finomított rész. Bizony. Csak ezt most nem Oda meg. csinálják. Ja, de most nem is megy le az oxigénje. Hát Ruhák közt. konkrétan föl kéne menni dolgozni a izével a finomítóba, hogy beinduljon az áramfogyasztás. És akkor majd mindjárt elkezdi tölteni a hidrogént. Jó van. Ennyi. Kevesebb áramot használunk itt fönt föl, mint amennyi ezért van. Mint amennyit meg tudunk termelni. Mindegy, dolgoznak, most jó lesz. Hát ez legyen életünk legnagyobb baja, hogy sok áramunk van, nem? Ja. Süt le most oxigén a MASZ töltőhöz is? Hát oda levezettem. Csak még nem ért oda. Valamennyi fog jutni, ha telítettük a bázist, akkor a maszkot is töltjük. Most az egész bázist kell oxigénnel ellátni. Kicsit megállt az élet. Nem használtunk el elég hidrogént. De most, hogy finomítanak, most már igen. Most már jó lesz. Nem teljesen értem a Tomice, amit most mondtál, de a lényeg, hogy dolgoznak most. Nem használjuk folyamatosan el a hidrogént, tehát hogyha több áramot termelne, mint amennyi az aksikba befér, akkor izé van. Akkor ez történik. Tehát annyi van, hogy nem mennek a hidrogén termelők fölöslegesen, de a csőbe kevés fér gáztartályunk nekünk van már. Mert egyszer, ha nem, akkor gyorsan kutasd ki. Ez mondjuk nem hülyeség, közben új duplikáns jött. Ami kaja Jó. lesz, vagy mag. Ma mind a kettő. 65 000 kalóriánk van, tehát nő. A barbecue-t azért behozhatod, elfér, nem? Jó. Tudom, hogy van gáztartály, csak nekünk még nincs kikutatva, de most azt ki... Táj. Mártás. Gáztároló tartály, ugye? Az volt a név. Nem, ez rakétagáz. Gáztartály kell nekünk. Gáztartály. Ebbe ki van kutatva. Na, akkor tegyél egy jó nagy, tudod, az épület. Maga a tarti. Igen, de nem látom, hogy hol van. Töltő, meg izé. Segédeszközök benne. Állomás, állomás. Bázis menü alatt lesz, azt írják. Ja, bázis, aha. Ó, a jó kis pici tarti. A
tartály automatikusan bemegy, kimegy a cucc, vagy ki kell pumpálni belőle. Ezt azért beszéljük meg előtte. Beszéljünk róla. Bizony, beszéljünk róla. Automatikus. Hát akkor építünk ide alá egy ilyen területet, így ekkorát. Kiássuk, úgyis kell belőle a fém. Azt írja, hogy ha van hova kinyomnia, akkor kinyomja. Jó. Olyan, mint a duplikánsok is. Ha van hova, kinyomják a kábelt bárhova, nem? A duplikánsok állandóan kábelt nyomnak, az biztos. A kábel barátok. Ó, kettő is bepottyant oda. Csuplikáns? A helyi hülyék, tudod. Ja. Már ki tudnak menni, jó van. Ügyesek. Igen, odafigyeltünk rájuk, hál' Istennek. 10 pont a Gryffindornak ezért a dolgokért. Jaj. Jó. Azért kíváncsiak, hogy és mit ír a tartály, mekkora adag gáz tud letárolni? Van neki valami? Mindjárt megnézem. Jó, bocsi, csak mondom. Kíváncsi néző vagyok. Tyúk bele ezeképpen. Azt mondja, hogy oda csőhíd, oda. Atomica már meg is írt a 150 kg-ot. A zsír. Az 15 PB palack, nem? Ja. Nem tudom, hogy a PB palackok hogy működnek. Soha életem. 10-11 kilós a kicsi, a 23, 11 és feles a kicsi, 23 kilós a nagy. Azt mondom, hogy életemben nem vettem még. Itt írja az Atomici. Na, valami ilyen hasonlóra gondolt, amit most csináltál meg, átalakítva a rendszert. Na. Nagyon ügyes vagy, Pala, 5 pont a Gryffindornak. Ennyi. Már várom a decembert. Azt várjuk, igen. Remélem, a Hermionét jól megcsinálják valami cicisre. Mondjuk mi tudjuk, kire hasonlítunk mind a ketten, arra a vadászra, aki az erdőbe él. Hagrid? Azaz. Ja. Azt viszont nem értem, hogy logikailag a másik gázgenyó miért nem dolgozik. Kéne neki. Hát jó. Mindegy, megy lefelé a levegő, az a lényeg. Azért, mert az áthidalóknak bemenete nagyobb prioritást élvez, mint az, hogy tovább menjen a csőben. Mert a magyarul azért, mert hülye a játék. Ennyi. De most már megoldottuk. Pú, ez még észlény. Jó, azért ott megyeget a levegő szépen. Most amíg van rá tartály, gondolom, akkor így nem áll meg a hidrogén nyomás, nem? Hát amíg meg nem telik a tartály, ha megtelik a tartály, megáll az is.
Tehát azért 150 kiló nem egy hamar tellik meg olyan gyorsan, gondolom én. Ez tény. Most például bekapcsolt a szén, annyira elfogyott a áram. Ugye az nem valami állat odafönn? Állat odafönn? Én tök azt hittem, hogy valami tobzoska vagy mi a rosszabb az ott, aztán most néztem, hogy széngenerátor tényleg. Hát úgy nézett ki, hogy tobzoska, tudod, de ez a gyűrt bőr, nagy aha, farok, mondom, mi van? Szerintem jó, egy kis priót adhatnál, úgymondva a képességpontot egy-két duplikásnak, hogy mert szerintem a moráljuk jó, és hátra tudnak plusz dolgot, hogy tudjál a fán tovább menni, nem? Mert szinte mindnek van. De igazából nincsen szükségünk adatelemző kutatóra, tehát a tudóskát most mit basztassam. Joshua, az látom, a lénytenyésztést kapott, mert azt szerette csinálni. Amúgy meg, hát a vízvezeték szerelése a megnövelt erővel mehet neki, és akkor megvan a vízvezeték szerelés. Hullajelöltnek nem jó a morálja, Bubóné Ursula tovább haladhat az orvoslás vonalán. Uh-huh. Azt mondja, hogy Devon, aki a ő az ilyen, ő mindent csinálhat. Uh-huh. Mm-hmm. És nagyon jó a morálja. Szeret erősen dolgozni, úgy jó a morálja, akkor megnöveljük az erejét. Dementornak se rossz a morálja. Mert ő király. Dementor bütykölni, szállítani tud. Szeretne öltözéket tanulni, akkor rakétairányítást tanul. Ásó. Az ásó, az fönt szuperkemény ásson szépen. Az ambivalens katona, aki már grillezni, meg vízvezetéket tud szerelni. Most már minden olyat csinálnia kéne, amit nem szeret. Hatékonyabb szállítás. Jó. Specializálgatjuk őket, már látod, ilyen óvatosan nyomjuk, de hát azért az, hogy hatékony szállítás, az nem árt egyiknek se. Hát nem. Na, amit akartam csinálni, de lehet, hogy fölösleges, mert 73 ezer a kalória, jó, mondjuk 12 ezer, 60 ezeren tartottuk. Nem nagyon fogy a kaja, tehát nem biztos, hogy kell csinálnunk most izét. Nem biztos, hogy szükség van rá, hogy csináljunk még kaját most. De csinálhatunk. Mert miért ne? Meg még a szennyvizet takarítják ki, tehát a takarítás az még mindig megy. Jó, hát úgyis idő, amíg feltöltjük az oxigént, mert hogy most egy picit megállítottuk, és a telítődés alább hagyott. Tehát, hogy most ásni nem nagyon szabad, akkor viszont kutassunk, nem? Meg a gáztározót már kikutattuk. Jó, hát a logikában egyel tovább mehetünk, az biztos. Arra mi is eljöttünk a Tomica, hogy nem szabad nekik sok skillt adni, hanem inkább specializálni kell a duplikánsokat, mert meghűlnek. Erre mi is rájöttünk. Ugye? Hát egy idő után igen. Azt nézem, hogy állomás. Olyan... Vasút. Igen, vasút. Már van vonat is. Mikor fejlesztetted ki? Képességtörlő, nyíróállomás. A bolyhos teknősöket meg tudjuk nyírni, király. Így van. Fontos. Na, itt viszont elkészült a víz kipumpálása projekt, tehát itt meg lebonthatjuk dolgokat. Azt mondja, hogy mi van itt? Áramvezeték van itt, amit le lehet bontani. Idáig.
Van vízvezeték is, amit le lehet bontani. Ezt nem merem oda kattintani, inkább ott hagyom. Vízvezetéket is ott hagyjuk. Itt felmosunk. Takarítások mennek azért. Következő húzás most már a lefelé turkálás, nem? Hát azon dolgozunk, hogy töltse fel oxigénnel, csak az idő. Hát. Az idő lesz. Nem is kevés, szerintem egy olyan 100 ciklus, ha így megy lefel az oxigén. Hát dolgozunk az ügyön. Kár, hogy nem lehet neki csinálni egy drasztikusan egy saját oxigénrendszert, annak a töltőnek egy kisebbet. Tehát itt most fossuk az oxigént, szó szerint. De lefele nem úgy megy, csak abban a több, egy-két helyiségben, nem? Hát mert mindenhova, ahova 2 kilóig be tudja nyomni a légnyomást, ott benyomja. Tehát, hogy mindent, tehát ugye tehát amire rájöttünk ugye az előbb, hogy vákumot képez, amikor kiás valamit. És Így van. az az egész bázisra hatással van, tehát meg kell várni, hogy visszaálljon a légnyomás tulajdonképpen. Bocsi, jaja. Hapci. Megfáztam ebben a 40 fokban. Az energiaitaltól. Én nem tudom, én 4 gyomorra bevertem egy kis kapitányt, azt izé, most már megéreztem ezt is. De hát itt nem 4 gyomorra, mert itt áll kávét is. Hát jó, de... Na. Tehát, hogy így szépen megy le egyébként a szellőzés nézetben az oxigén, mert kezd telítődni fölülről, tehát fölülről lefelé telítődik. Nem pulpálom körbe az oxigént, hanem csak ott az akkumulátoroknál nyomom ki neki a mínusz 5-6 fokos levegőt azért, hogy hűtsük itt az akkumulátornál is a levegőt folyamatosan. Meg az se baj, ha kapnak levegőt amúgy. Nem olyan gond az. Előnyös számukra. Ó, ügyesen kutatunk, te már megint valamit megcsinált. Ja. Ez micsoda gázkivezető, valami oxidálószer? Oxilitet és más oxidálószereket tárol, rakétahajtó. Jó, az... Ez a rakétának a kellékei, ezek annyira nem, nem izé. Oxilit filamin, oxilit szintetizál kis mennyiségű oxigén és arany felhasználásával. Jó, hál' Isten, sok aranyunk van. Van. Valahol. Szódát hoz létre vízből és széndioxidból, és a duplikánsok moráját növeli a szódakút. A sárga kutatásnak a dolgait azt ki lehet kutatni, és akkor majd tudunk urániumot bányászni. Te a gyógyászatnál még semmi nincsen kifejlesztve, ugye? Nincs. Nem érdemes lenne előre kutatni, hogyha baj lesz véletlenül? Na, majd a következő kutatásnak majd berakjuk azt, jó? Legyen tőle ilyen alapszintű kutatás, legalább pirulát tudjanak gyártani szénből, mert most talán lesz szén. Van. Hello. Van 6,5 tonna. Szia, Krisa. Ezért el vagyunk, csinálgatjuk a bázist. Egyelőre elég jól vagyunk ezzel el. Ez is adna lejelet a gáztartály egyébként. De hát az nem telik meg, egy úgy néz ki egyelőre soha, nem? Ezt nem lehet multiba játszani, Krisa. Ez egy teljesen single player játék. Hát toljuk le az oxigént, szóval a szó se róla, hogy nem küzdünk a helyzettel. Itt fönt kék, a bázis meg világosodik. Hát mert hajnalodik. Idő. Hát idő kell, amíg az oxigén szétterjed most a újonnan megnövelt légtérbe. Egy kicsit ásunk, és kurva sok oxigén elmegy egyébként. Manuális légzsilipet rakunk ide, és akkor ott már nem fog elmenni az oxigén annyira.
De hát amúgy csinálják a dolgukat szépen, csak... Hagyni kell, hogy az idő is elteljen, ami ahhoz kell, hogy kapjanak. Hát föl kell tölteni a légnyomást, mert itt már fönn az ágyaknál például már tök kék, és 1600 a légnyomás, hát a szoba végén még 1300, és majdnem 2000 a szoba elején, tehát hogy fel kell építsék a légnyomást, ez a legnagyobb problémánk nekünk, az horkol, hát mik vannak. De messze van tőle a másik lerakva, úgyhogy jól van. Igazából igen, tehát hogy az van, hogy még egy ilyen, most ezt az oxigén termelő rész, ezt így telibe megduplázhatnánk. És az bírna a cső, vagy akkor már még egy csőre? Még egy cső. Kutatás, és azt beszéltük, hogy orvoslás, ugye? Kettes szintre benyomjuk az orvoslást is. Igen, a mandragórákat részesítsd előnyben. Mindenképpen. Nyomtatópad. Azt mondja, hogy arany. Tessék. Ennyi. Attól is csökken a nyomás, hogy 100 g oxigént lélegeznek be, és 2 g CO-t ki. Jó, hát elvileg attól nőni kéne a nyomásnak, mert mi többet termelünk. De azt mondom, hogy még egy ilyen rendszert az alá, mondjuk itt ezeket le lehet bontani, ezeket a csempéket. Mert azért az nagy kérdés, hogy itt ezek bonthatóak-e. Van itt némi vákum is. Ja, a ruinnál gondolod? Aha. Azt nem tudom, hogy milyen anyagból vannak egyáltalán. Azt mondja, hogy próbáld ki. Nem engedi. Ja, lehet, hogy bontással kéne. Mindjárt kiderül. Főleg, ha oda tudnak menni. Mert ha itt tudunk még egy ilyen rendszert csinálni, azt azt beállíthatjuk izére, beállíthatjuk. De mondjuk lehet, hogy fölfelé kéne csinálni, ahol hidegebb van, nem? De olvadnak le a jegek egyébként, tehát hogy melegítjük azt a jeges részt. Na, holnap jön a motyóm. Az is jó. Kampónából jön. Nem tudom, hogy hol van, de honnan jön. Tök gondolom GLS-szel megy. Aha. Az olyan, ma megrendelet, holnap odaadják kb. Hát akkor, hogyha ma átadják a GLS-nak a cuccot, mert ha nem adják, akkor majd csak hétfőn jön. Na jó, de hát 11 óra van, ma már, szerintem már rég átadták. Még nem, még azt írták, hogy nem. Ez most ilyen beautiful-ba tolja az oxigént lefelé egyébként, szóval... Na, és tudták bontani a ruinst. Amúgy tudják bontani a ruinst, ezt jó tudni. De addigra kitaláltam, hogy fölfelé kéne építkezni. Ja. De igazából az akkumulátort, meg a hidrogént meg se kell csinálni, csak a szűrőt, meg a pumpát. Nem? Gondolom. Hát mert a két gép ott el elbírja szerintem. Bőven, hát azért van tartályuk. Igen. Most jó lett volna egy copy-paste amúgy, tehát hogy másolni tudjunk. Az egészet kimásolni a blueprinttel, az szavasz. Azaz. Jó. Jó, de amivel látod, hogy mi van alatta, ki tudod jelölni ugyanúgy. Persze.
Megmondom őszintén, még tetszik is, amit csináltam, szóval. Amúgy a sok létrának van egy szerepe. Igen, hogy meg tudják épülni, föl tudnak menni mindenhova. Meg jól néz ki. Amúgy semmi. Amúgy nem létrák, hanem bordás falak tudnak Ennyi. rajta nyújtózni. Igen, amúgy meg nem létrák, hanem bordás falak, hallottad. Ennyi. Ja, nagyjából. Áram betervezve. Jó, ide egy gázszűrő, ami arra felé szűr, meg ide egy gázszűrő, ami arra felé szűr. A zöldből be a fehérbe, zöldből be a fehérbe, a sárgát összekötjük, és lehozzuk erre felé. Itt egy gázhidat képzünk. És bevezetjük a hidrogén rendszerbe, oda, a tartályba. És az oxigénre kell egy gázsőhíd, hogy oda. És azt mondjuk, hogy a zöldet belevezetjük a fehérbe. Itt a zöldet kivezetjük, meg ott bevezetjük. És annyi lesz a hatalmas trükk, hogy itt a csempét följebb húzzuk kettővel, és azon átvezetjük, és azt is lehűtjük. Ugye? Ja. Odáig így, innentől meg sugárzolgás csővel, ugyanott elvezeljük. Innen áttérünk ad vissza a játékot, szigetelt gázcsőre, és elindulunk itt. Ajajajajaj, a dupla gázcsőből nem fogok tudni átmenni. Jó, hogy rohadná meg, játék. Jó. Nem gond. Megoldjuk. Krisa kérdezett tőled valamit, mert ezt kis te türelmet csak. Kérek, csak koncentrálok. Úristen, very big. Akkor csináld bújtatóval, mint a faktórióba. Ja, megbászolta neki Atomica, jó van. Igen. Gáscsőhíd, igen. És tulajdonképpen az lenne a feladat, hogy ez lemenjen teljesen, mi? Jó, néhány gázcsőhidat el kell helyeznem így. Igen, és azt ott lebontjuk. És ez az új rendszer telibe tudja lefelé tölteni majd a... Ja. Ha, ja. Hagyom, hogy egy kicsit megépítsék, amit eddig, mert ez nem befolyásol semmilyen rendszert jelenleg. És ha Így van, megépítették, ez csak... amit,
amit elérnek, akkor utána ki is áshatja a többit kb. Mondjuk az... Ja. Oda még fölfelé nem húzom be a dolgokat. Nem engedem, hogy föl tudjanak nagyon mászni. És áramot nem adtam még a... meg vizet. Áramot már félig adtam. Igen, és vizet kell majd még oda vinnem. Víz, cső, folyadék cső, azaz. Vagy kukorica. Milyen kukorica? Jaj. Kukorica cső. Én másra gondoltam, a kukoricáról más jutott az eszembe éppen. A zacskós kukorica éjjel. Hát, lehet, hogy olaszba is be kéne mutatkoznunk, nem? Ott ilyen nincs lehetőség ilyenre, tényleg? Van lehetőség ilyenre, viszont nem hiszem, hogy Bográcsomban akarunk kukoricát főzni. Olaszba? Főleg a tengerparton, nem? Igen. Nem is tudom, hogy szabad-e bográcsolni a tengerparton. Szerintem nem. Hát azt valamikor lehet tüzet gyújtani, tudod, szoktak a fiatalok, de hogy bográcsozni. Csak Magyarországon divat, szerintem. Nem, hát grillezni szoktak a saját kertjükbe, meg a kijelölt helyeken, gondolom, de... Főépítész hányadék képességpontot szerzett? Mi az a hányadék képességpont? Az a neve a főgépésznek, nem? Ja, tényleg... Vagy nem tudom. A főépítész hány... Tényleg főépítész hányadék, mert hányós. Így jó, van. A rombolás művészetét elsajátíthatja. Az ásó a hiperszuperásást, a hullajelölt az már ne kapjon semmit, mert rossz lesz a morálja. A pajasz szakács az megint olyan, hogyha adok neki pontot, beszarik a morál, mint ahogy a tudósnál is, úgyhogy egyelőre nem... Semmit nem kapnak. Nem adunk nekik semmit. Amit kapnak majd mindjárt, az két büdös nagy pofó, ha nem építkeznek. Igen, van tutoriális egyébként Krisa a játékban, valamennyi legalábbis. A B betűsnek is az kellett volna tegnap, nem tutoriál. Tehát itt bal oldalon próbál segíteni, ha valami új van, csak még kékszeltök így, tik-tik-tik, így. Még hogy tutoriál, az a gyengék fegyvere volt. Meg is haltunk. Na, utánpótlás SC. Szén, 3 tonna. Hopp! Apának ide. Hoppá, jött is. Hoppá! De már félig van a széntároló szekrényünk is. Na. Az nem baj. 2 tonna fér el benne, vagy mennyi? Vagy 20 tonna? 20 tonna. Na, az kemény, nem 2000 tárol, nem 20 000-et, ja. Na jó, de hát most lesz az, hogy még több lesz a hidrogénünk. Meg persze érdemes figyelni az eseményekre, meg hogy amit építesz, az mit fog csinálni. Amit építek, az még több oxigént és hidrogént fog csinálni. De ezt a Krisának írta szerintem, az Atomice. Ja, jó, oké. Jó, hát egyelőre még nem húztam fel a létrát, hogy ne szóródjon szét nagyon az építési feladat se. Csinálják meg a csöveket, meg ilyenek, amit lehet. És nem háromszoros gyorsításba játszani, mint Paláék. De mi csak azért játszunk háromszoros gyorsításba, hogy előbb hajanak a duplikánsok.
Meg hogy meg legyen a haladjon. cserélés. Hát le Így most van. itt el lehet szöszölni, de akkor mindenki el fog aludni. Ennyi. És ma csütörtök van. Király. Holnap lesz meleg péntek. Holnap meleg péntek lesz? Szerintem ma már... Hát azt mondják a... Hát azt Nem, hát mondták, hogy azt már mondják ma a is tévében. 40 fokot ígérnek. De nem olyan meleg péntekre gondoltam, mert azt mondják a tévében is, hogy minden pénteken van meleg péntek. És az télen is igaz. Tényleg? De egyelőre elégedett vagyok egyébként azzal, hogy építkeznek, szóval azért úgy látom, hogy valami történik. És jó, néha elszaladnak kajálni, meg szarni, de... De úgy látom, hogy haladtak azzal, amit kell csinálni. Na, és egyébként ide mennyi tároló szekrény fér el? Az összes is? Csak úgy a poén kedvéért. Ja, legyen mibe pakúni. Igen, hát itt ha lenne egy cső, ami föllőné őket, akkor egy kicsit gyorsabban érnének oda. De rohadtul bassza a csőrömet ez a műanyag dolog, úgyhogy biztos, hogy... Ma el kell érnünk az olajat, nincs mese. Igen, tehát inkább akkor lehet, hogy késni fog majd a Settlers. Ja, lesz majd a live is. Hát úgy gondoltam, hogy ma legyen Settlers, aztán holnap meg már Riftbreakerezünk. Az a Settlers is, hogy a Faktória meg a Dice-ogomnak a Zabi gyereke, arra gondolsz? Azaz. Ha? Pala. Az, az, arról van szó, igen. Ja, meg be kéne állítanom, hogy hidrogén, meg hidrogén közben. Hát akkor fúrni kell lefele, mint a hülye gyerekek. Egy fönnmaradt, nézd, egy fönnmaradt. Adni kell neki a létrát hosszabb is, meg aztán meg van ódva. Csak persze, kiássák ott persze, azt a gyökeret. Főleg, hogyha adok neki egy priót. Jó, hát ott nincs nagyon oxigén, majd max megfullad, tehát nagy kaland. De dolgozgat az ott fönt, nem? Láthatod. Dolgozni dolgozik, csak ott fog meghalni, ha nem figyelünk oda rá. Meg beszarni. Hát akkor riadó van, gyerekek, akkor munka van. Nem akarom elveszíteni az embert. Legalábbis szándékosan nem. Az, hogy direkt, az a nagy dolog. Na most már ki tud elvileg jönni, nem? A szerencsétlenje. Leomlott mennyezet. Hát tudom. Látom. És oda nézd, már megy a gép. Ott fönn. Ja, hát most hagyom, hogy megépítsék az egészet úgy, ahogy van. Aztán utána berakom majd az ajtót is. Devon képességpontot szerzett. Szar neki. Jó, de még mindig nem ott tartunk, hogy fuldoklanak. Ja.
Ja, látom, be is állítottad a ládákat, hogy miket rakatnak bele. Aha. Persze, persze. Mi a még? Mi az atomicer még? Még nem fuldokolnak. Annyira kedves, aranyosan álltok ti is ehhez hozzá, komolyan. Ja, megépítgetik ezek szép komótosan itt a mindent. Kicsit leomlott ott a plafon. Mi is, ki más még? Hát jó. Ez a tegye fel a kezét, aki eddig nem tette fel. Így van, tegye fel a kezét, aki itt van a livén. Nem? Azaz. Hogy tudjuk, ki van itt. Már ketten biztos, hogy itt vagyunk. Ennyi. Mindenkinek van ilyen kis kézfeltevős ikonja. Aha. Ez jó. Gondolom, akkor most már fossa le fel a rendszer az oxigént, nem? Még nem. Kicsit erősebbre kicseréltettem velük a villanyvezetéket, mert arra rinyál. Az, amúgy az hogy van, hogy nekem itt a cseten piros vagy, de az adásban meg zöld. Azt én is néztem már. Nem tudom, őszinte leszek. Az szerintem az van, hogy ugye ezt a Streamlabs rakja bele a csetet az adásba, és ő valahogy máshogy kapja meg a jelet a Twitch-től szerintem. Valószínűleg azért is, hogy moderátor is vagyok, gondolom, meg a top donételő, meg stb. Gondolom én. Lehet, hogy az miatt is változik a szín, nem? Valami ilyesmi lesz, igen. Micsoda, ha túlterheled a vezetéket, egy idő után leég. Igen, de most cseréljük ki. De lehet, hogy finomítani kéne egy kis jamák kopácsol, jó van, oké. Rajta vagyok, rajta vagyok. Még hogy lehet upgrade-elni a mindent, és nem kell újra húzni, nem? Igen. Mert az szivacs lenne. Fú, károsodás. Ja, hát kicsit nagy lett a terhelése vezetéken. Hirtelen. Hát azt majd megjavítják. Reméljük. Az ott az alsó szinten, amit először épített, ott rejtőzke futkározik? Vagy mi futkározik ott? Nem, itt ilyen cukorbogarak vannak. De cukik. Jó, elvileg mindenhova ilyen vezetőképes vezeték. Csak a játék képes arra, hogyha van az egész hálózatban egy szakasz, ami nincs fejlesztve, akkor az egész leég. Igen, király, jó hangzik. Az komoly lehet. Nekem már optikai kábelbe mennek a lakásba a villanyvezetékek. Hát már ennyire túl vagyunk nyomva, nem? Figyelj, mert föl vannak töltve az oxigénmaszkjaink fúra az új rendszerre. Akkor lehet ásatni lefele most már. Igen, hagyom, hogy egy kicsit kitakarítsanak, aztán mennek ásni lefelé. Mert ezt azért mennek csináltuk. Az olajért mennek. Ezt ezért csináltuk csak.
Mondjuk Gondoltam. azon gondolkodok, hogy itt lent nem nagyon van oxigén, lehet egy szellőzőt azért kéne rakni ide, nem? Legalább ott, ahol beöltöznek, oda gondolsz, nem? Hát ott is, oda is rakok, meg a barkácsasztal fölé is, mondjuk. Na, elmegyek, majd jövök. Szia, Jó Pala. van, jó van, legyél jó, pisíjé. A faszt, cigizek. Hát nekem mindegy, hogy mi van a szádba, tudod. A kubai nők csöcsén sodort szivart szívok, úgy döntöttem. Olyan is van. Aztán utána még megyek fenékről szippantani valamit. Itt miért hullik a fos? Behugyasztak, beszarsz. Nem, ők szartak be, nem te. Látod? Csak nézem, hogy miért hullik itt a trutymó. Nagyon el akarják élni az olajat, hidd, de már ők is tökön babon ülnek, tűkön, hallod? Hát, de most azért jól előkészítjük, hogy hát, ha nem döglenek bele ebbe a műveletbe, tudod? Hát addig, amíg maszk lesz rajtuk oxigénmaszk, addig nem fulladnak meg, az biztos. Ha majd leveszik, akkor. Tehát mindegyik járulékos veszteség lehet, nem? Igen. Ásókatojás, föld, vagy pedig hányós emberek. Fú, bazd meg. Föld. Hát persze. Hú, milyen meleg van az, akit most nézem itt a szabakból. Már a galambok megsülve repülnek, hallod? Azt a ilyen családi Sült minden. galambok röpködnek a A levegőben? csillapor röpülöm. Igen, meg szilvás gombócok. De aztán nem nyilatkoztál, milyen volt a palacsinta? Finom. Akkor jó. Jó, hát itt gyűlik az oxigén szint, kékül ki, ahova raktunk szellőzőt. Hát ez gyorsan, egy furással meg is változtathatod gyorsan. Nem fog elromlani, mert légzsilip van. Ja. Nem, még nem akarok fúrni addig, ameddig nem raktam ide tároló szekrényeket. Ó, basszus, már be vagyok zsong, vagy már lássak Hát jó van, na, hát én is olaj, rajta meg vagyok, de hát... műanyag. De hát oda kell vigyék a cuccot, hát te is tudod. Ja, aztán raktál szekrényt, nem spórultál rajta, hallod? Mondjuk Sokat az nem is fogunk baj. Ásni. Csak itt mindenhol folyik a kakka. De az a baj, hogy igen, följöttek, és mivel följöttek, ezért itt húgyozzák be magukat. Több helyre kell raknom WC-t? Ez hogy van, nem skacok? Tudom, vagy fejleszt ki a gumicsizmát, aztán nem ázik meg a lábuk a húgyba, nem? Én nem tudom, hát úgy van, hogy duplikásonként legalább egy WC, nem? Vagy hogy? Hát már nem, mert váltott műszakban vannak, öt, még egy WC-t le kéne raktod, mert csak négy de van, nem, nem nem is azzal tíz van a baj, duplikás. hogy nem jut el a WC-ig, és inkább összeszarja magát? Én azt nem tudom. Ha bepiszkít, az kírja, azt én értem, de az, hogy van WC-nk, és nem ment le, hanem ide kakilt, az miért van? Vagy kifolyik a szennyvíz, az... Ja, hogy ez a jég, oké. Okay. Ja, a jég keveredik a szennyvízzel, gondolom én. Ja. Az egy idő után megszűnik az a probléma akkor. Na, doboz. Azt mondja, hogy... Őrületes tároló kapacitásokat kell megnyitni ahhoz, hogy pakoljanak rendesen. De azt nem értem, hogy ebből a tárolóból viszont nincs nagyobb. Hát lehetne nagyobb is. Lehet, hogy van, csak nekünk nincs. Na, elvileg úgy néztem, hogy csak egyfajta tároló van benne ez. Meg van az az okos, amiben a robotok hordják a ganét. Aha. Nincs elvileg más a játékba. Ha csak nem gázszaltárba is lehet hordani, mert akkor jó. Az nagyobb.
az anyagtárolóból a tomice van nagyobb, amiben a nyersanyagokat rakod, mint a sima tároló. Ja, tudunk lerakni sokat, ja. Hát ez van.